Nem leszünk ott a 2026-os világbajnokságon, hát ez a helyzet. Pont az utolsó percben vezetett, is Perot góljával. Pedig nagyon jók játszottak. Itt látható Lukács, meg Varga, meg én is láttam Lukács gólját, meg Varga gólját, hogy Szoboszlai beadta, nagyon jó volt, nagyon. Szóval szerint nem tudok mit mondani. Akkor elmondtam, láttam, hogy Perot berúgta, és akkor nem tudtam szóhoz jutni. De hát ez a helyzet, srácok, akkor majd megpróbáljuk. Majd máskor, máshol. Sziasztok, nyomjatok egy lájkot és egy feliratkozást.